akkor így? barátságos az egész. Na jó, inkább most én feladom ezt a meccset. 6-szoros világbajnok ellen. Muszáj feladni. Azért engedjék meg. Halló Hungária! Halló! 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 És amire nagyon büszke vagyok, hogy a kezemben lehet az az érem, amit minden évben a szegediek a legjobb sportolónak adnak át. És ez a Szuknai Zsuzsi érme, úgyhogy a kedves nézőket is arra kérem, hogy becsülje meg ezt az érmet. Hogy kezdődött a te pályafutásod? Mindig érdekelt a küzdősport, ugye annak idején, mikor én gyerek voltam, akkor még ökölvívás nem volt, viszont kickbox az volt, és engem az ütős, rugós sportágak vonzottak nagyon, úgyhogy én véletlenszerűen csöppentem be a kickbox világába, 11-2 évesen egy klubba, és ott kezdtem el foglalkozni ezzel. Abban az időben, amikor én gyerek voltam, még csak páston versenyezhettek a női versenyzők, és mire felértem ilyen 17 éves koromban, akkor engedélyezték, hogy a ring kategóriákban és a full kontaktban is lehetnek női versenyzők, és akkor én áttértem oda, és onnantól indult meg igazából az én ringes karrierem, és aztán én ott versenyeztem végig, és utána közben jött 96-ban engedélyezték Magyarországon a női ökölvívást, és 96-tól aztán kickbox is, ökölvívás is, és hát ugye a kickbox az Masters korosztályban is működik, az ökölvívás nem, úgyhogy jelenleg is versenyzem ebbe a kategóriába. Tehát egy full kontakt, igazi nagy harcos vagy, lehet ezt mondani, harcos bajnok, 6-szoros magyar világbajnokunk, akire nem csak Szeged büszke, hanem én is büszke vagyok, egész Magyarország, minden nézőnk, minden kedves ismerősem, majd meséljük tovább ezt a beszélgetést, legyen büszke arra, hogy van egy ilyen hölgy, aki 11 éves korában kezdte ezt, meg azoknak mondanám, akik ma ott tücsörögnek és nyomkodják a számítógépeket, meg a kis telefonokat, hogy igen, fel kell állni, nincs késő semmire, aki 11 éves, akár 12, de hogyha valaki 5 évesen kezdje, az még jobb, csak kezdjen el valamit mozogni. Ez pedig ebben a harcos, kemény, küzdelemmel teli világban az egyik legjobb ajánlat, hogy azt a sportot űzze, amit a Szuknai Zsuzsi. Szegedi vagy, hanem ugye dorozsmai. Valamikor nagyon régen Kiskun-Dorozsma az egy önálló község volt, aztán összecsatolták Szegeddel. Nagyobb közigazgatási területen volt egyébként, mint Szeged, a környező földterületekkel, és hát azóta Szegednek először a 3. kerülete volt, jelenleg meg csak ugye egy városrész. Szeged azért én azt gondolom, hogy nem baj, most is megjegyzi, hogy azért legyen büszke rá, hogy ez a hölgy a szegedieknek hozza elsősorban most a dicsőséget. Én azt gondolom, hogy érdemes egy kicsit a boxról akkor beszélni, hogy ugye az előbb játszottuk, ugye úgy kezdett ezek egy beszélgetés, persze mi nagyon jó barátok is vagyunk, tehát hadd áruljuk ezt a nézőknek. Tehát igazából a sport is arról szól, tehát senki ne gondolja azt, hogy az ökölvívás az egy kiki küzdelem, az utcán összeverekszik két gonosz ember, hanem az ökölvívás, mint ahogy ezt Belmondo is mondja, meg még nagyon sok, akik szintén boxolók voltak, hogy ez az egyik legnemesebb harc a világon, amit egy 16 kötél által határolt harctéren harcolnak, teljesen fair körülmények között kesztyűkkel, és van egy bíró, és ugye sok-sok bíró lenn, akik figyelik, hogy fair play legyen a dolog. Tehát igazából, aki azt gondolná, hogy a box az egy olyan sport, ami durva, meg igazából nem illik a mai emberek, az nagy tévedésben van, hisz itt egy gyönyörű hölgy, aki ezt most már hosszú ideje űzi, aki azt hiszem ezt alátámasztja, amit mondtam. Így van, igen? Aki bejön és először próbálja ki akár a kickboxot, akár az ökölvívást, és eddig esetleg olyan véleményem volt, hogy ez egy durva, agresszív, és hát igazából tényleg két
agresszíven, mert ott üti egymást, ezt mindenki meg tudja csinálni, ez semmi komoly dolog nincs, és felveszi a kesztyűt, akkor rájön, hogy ez egy nagyon komoly észjáték, és fizikumot, és technikát, és mindenféle taktikát, stratégiát igényel, és ez sokkal-sokkal nehezebb, mint amit elképzeltek erről az egészről, és a legtöbben így meg is maradnak, és szeretik, csinálják, akár felnőttként, hobbi boxolóként kezdte el, akár kisgyerekek. Tehát és most már hál' Istennek egyre több szülő látja ezt, hogy ez nem agresszivitásra neveli a gyereket, hanem inkább az indulat kezelésre, és azt tudja levezetni. Támasztam alá, hogy mennyire tolik határ ez, hogy ugye nincsen se toll, se így, mert én ugye 87 éves elmúltam, és ma is azért fölveszem a kesztyűket, mint ahogy kedves nézők látták, és nem csak így viccelődök, hanem rendesebben mennek a ringbe. Ez így van, igen, és boxolok, úgyhogy már ezért azt gondolom, hogy időseknek, fiataloknak, mindenkinek ajánlom, élesíti az eszet, élesíti a szellemet, és erősíti a fizikumot. Szerintem az egyik legjobb orvosság az öregség, és a legjobb orvosság mindenféle betegség, meg depresszió, meg mindenféle ilyesmi ellen, nem? Ez így igaz. Egyáltalán, hogyha megragadom az alkalmat, ugye nem reklámfilm, de azért engedd meg, hogy megkérlek, hogy mondd el, hogy hol lehetne téged találni, hisz edző vagy, hogy aki szeretne nálad sportolni, és eljut ugyanezre a szintre, hogy világbajnok legyen, vagy olimpiai bajnok, mit kell csináljon mostantól kezdve? Így van, már most 2013 óta saját egyesületet működtetek Szegeden, illetve ez úgy kezdődött, hogy egy másik világbajnokkal, aki szintén nagyon ismert, a Kovács Mária, aki ökölvívásban világbajnok, ővele alapítottuk a klubot és hoztuk létre. Ő időközben elvitte az élet Szegedről, de továbbra is a klub tagja és visszajár, közös táborokat, versenyeket rendezünk. A mi klubunk az pedig Boxvilág néven fut, és a Napos úton található. Egy elég nagy edzőtermünk van, ringgel, teljes felszereléssel berendezve, úgyhogy gyakorlatilag egész nap a sportolni vágyók rendelkezésére áll, csoportos edzések korosztályonként szétbontva, tehát egészen 6 éves kortól már a kicsiknek tartunk játékos képességfejlesztő edzéseket, és aztán korosztályonként haladunk felfele, és van teljesen kezdő, hobbista, felnőtt csapatunk is. Igyekszünk úgy összeállítani ezeket a lehetőségeket és a különböző csoportokat, hogy mindenki megtalálja a helyét. Itt volt Szegeden egy kickbox világbajnokság, és erre még teteztük, hogy ugye addig Magyarországnak nem volt női full kontakt világ, vagy ringes, pedig ez nem sikerült másnak. Úgyhogy ez volt a emlékezetesebb címem, igen. Hát azt letetted a névjegyedet Szegedre, úgyhogy hajrá Szeged. Itt olyan közönség volt kint a csarnok, nem fértek be a sportcsarnokba, és kint kivetítőről nézték a mérkőzést. De jó, Istenem, de... Hát a büfébe, meg a csarnok. Ez egy olyan, mint egy mese, igen, igazából, és az a szép a mesébe, hogy ez egy igaz történet. Ebben ez a legfantasztikusabb, nem? Hogy úgy mesélünk, tehát, hogyha valaki nem hinne a hitelességünkbe, az azt mondta, hogy mi egyszer volt, hol nem volt, de ez nem egyszer volt, hol nem volt, hanem 6-szor volt, és nem, hogy nem volt, hanem igenis, nagyon is sok. Ez nekem megadatott, hiszen Magyarország nem túl sok világbajnokságot rendezett. A következő az ugye, ez 2005-ben volt, és utána 2017-ben kapott újra világbajnokságra rendezési jogot, akkor Budapesten volt világbajnokság, tehát igazából... De hazahoztad azt is. Így van. Úgyhogy a budapesti létemre nagyon büszke vagyok, hogy igen, nem akkor csak már a Hungáriának, hanem Budapestnek is szereztél egy világbajnokot. Én is részese vagyok a dolognak. És tulajdonképpen ez a 6 világbajnokság, ez körbeöleli a karrieredet, hogy van ezen kívül még más is, amire úgy érdemes lenne szót ejteni. Hát ugye az ökölvívás az ugye nagyon meghatározó, nekem a kickbox eredményeim nagyban köszönhetőek az ökölvívásnak. Én azzal, hogy ökölvívó edzésekre jártam, ökölvívó edzők foglalkoztak velem, az annyi pluszt jelentett a küzdőstílusomba, előnyt, hogy nyilván kellett hozzá az egyéb lábtechnikák is, tehát az is elég jól ment, de az ütések azok olyan meghatározóak voltak, hogy ezek hozták a sikereknek a nagy részét, és hát ugye
96-tól, amióta van női ökölvívás Magyarországon, én amíg ökölvívtam, 2008-ig, én addig folyamatosan a válogatott tagja voltam. Minden magyar bajnokságot megnyertem, amit indultam, tehát 11 ökölvívó magyar bajnoki címem van. 11 bajnoki? Igen, ugye menet közben a szakedzőit megszereztem, így versenyzés mellett, és felkért a szövetség, hogy a szövetségi kapitányi pozíciót nem látnám el a női válogatott mellett, és onnantól, tehát 9-től gyakorlatilag én a női válogatott szövetségi kapitánya lettem, és a lányokat készítettem a különböző világversenyekre. Más méltó, mint te. Egyébként, tehát a Dorozsma alapítói között vannak az... Szélmalom, még nóta is van. Így van az őseim. Vitéz Nagy Sándor leszármazottja vagyok. Igen, Vitéz, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy ott helyben is elismerik az eredményeimet, és a klub is ugye oda van bejegyezve, és ahhoz is nagyon pozitívan állnak, és támogatólag. Ja, igen. Én egy kicsit híresebb vagyok, mint te azáltal, hogy veled beszélgethetek. Nekem ez egy olyan nagy megtiszteltetés, hidd el, Zsuzsi, és én nagyon szeretem azt a habitust, azt a stílust, ami a 21. századnak szinte egy alapkövetelmény az, hogy harcos vagy, mosolygós vagy, de érzem rajtad a legyőzhetetlenséget. És ez annyira fontos szerintem, hogy a nézők is ezt reméljük, hogy ezt sugározunk, én hiszem azt, hogy ezt sugározunk, hogy nincsen lehetetlen, csak tehetetlen. Tehát így ezt én is vallom, úgyhogy addig kell menni, amíg valamit sikerül elérni. Mert te vagy a legjobb példa erre, hiszen tényleg... Tehát egyik oldal, akkor majd a másik oldalon, most nem, akkor később. 1 méter hány centi vagy? 63. 1 méter 63 centi kis hölgy, aki ugye még a nők között sem az a galiás termető, és ilyen fantasztikus eredményeket érsz el. És ebben a legszebb az tulajdonképpen, hogy mindenki büszke lehet. Ezekre az eredményekre minden magyar ember, az a 10 akárhány millió, mert én beleszámolom a Kárpát-medencében élő, magyarul beszélő, Amerikában, Kanadában élő magyarokat, és nekik is üzenem azt, hogy igenis szurkoljanak még a Zsuzsinak, és legfőképpen most már a tanítványainak, ugye? Igen. Mert most ugye nem árulok el titkot, hogy tegnap voltál egy székelyföldi box tornán, ahol már a gyerekeidet vitted, a tanítványaidat, vitted a tatárdombi versenyre, kupára, és hát nagyon szép eredményeket értetek el. Európa-bajnokságot nyertél? Nyertem, hát 4-5-öt azt hiszem. Hát hihetetlen. Nem tudom fejből pontosan. Igen, van. Hát azért ilyen, hát ez kedves nézői, azért, hogy van egy ilyen nagy bajnok, aki nem tudja pontosan, hogy 4 vagy 5. Én édes, jó Istenem, hát fantasztikus vagy, Zsuzsi, úgyhogy komolyan mondom, én csak azt gondolom rólad, és azt mondom mindenkinek, aki minket néz, hogy itt egy nagy példa, ami a lehetetlen, tényleg egyszerűen még a szótárában sem lehet ilyen szót találni, hogy végig csinálta, és még csinálja, gondolom, hosszú időn keresztül, hogy ugye elején elmondtuk, hogy hol lehet jelentkezni ebbe a sportklubba, ami a sokszoros világbajnokunk, még egyszer mondjuk el. Boxvilágese. Boxvilágese. Ott megismerheti, aki oda elmegy, 6 éves kortól, egészen a végtelenség, az igazi boxvilágot. Köszönöm a beszélgetést. Köszönöm én is. És sok-sok sikert kívánok neked is, meg még a tanítványaidnak. Legyen minél több harcos, aki a magyar színekért harcoljon, és szerez nekünk dicsőséget ebben a nagyon nehéz felfelé menetelő időben. Köszönöm még egyszer. Köszönöm én is. Köszönöm szépen. Halló!